Ennél a beruházásnál a belvárosi projektekre jellemző minden nehézséggel szembesültünk. Szűk lépcsőházon kellett felszállítani mindent a legfelső emeletre, szomszédokra mindenben tekintettel kellett lenni, és természetesen vigyázni kellett minden meglévő, megépített eszközre. Számunkra is, és a megrendelő számára is a legörömtelibb pillanat, amikor átadhatjuk a lakást. A projektünk sikerét mindig a minőségi munka adja, mely a megrendelő legnagyobb elégedettségét eredményezi.